legelső nem shorts, hanem videó, és a linkben meg lesz itt is a neve, és ez amúgy jó játék, mondhatom. 90%-os like, 87, vagyis úgy értve, hogy 87.500 ember játszik most, és azért vagyok most ilyen gigacsetesen, mert kódokat váltottam be játékokban, és kaptam ilyen jó, vagyis hogy kaptam ilyeneket, mert hogy beírtam kódokat, de az videóban kell beírni, hogy tehát az is a link lesz, hogy kell leírni, hogy free clothes, free item codes. Aztán, ha tudjátok, az jó. Na, hogyha itt ebben az elsőben Murder leszek, akkor mindenkinek kötelező feliratkoznia. Igazából az egyik be van laggolva, a másik pedig az bujkál, de szerintem a laggos ő, mert most nem bújna el a lány különben. Hát amúgy nem látom ki. Na akkor a többiek hogy haltak meg? És meg kell lenni 2026 elejére az 1000 feliratkozó. Igaz, hogy még csak egy éve videózok, de még nem, hanem még maradt 26 nap a elkezdéshez. Szóval 26 nap múlva fogok egy évben videózni, a barátom pedig Lexi, ő pedig 2023 augusztusban lett, hogy ő már ebben az évben lesz 2 éves a csatornája, és mégis több feliratkozóm van. De hogyha engem lekopiznának, és többen iratkoznának fel, vagyis többen iratkoznának fel neki, például, hogyha lekopizna az én videóimat, akkor mondhatjuk, hogy akkor én is lekopizom az ő videóját, szóval az saját videómat lekopizom Na, érted? Jó kis vonat. No, azok a bajok, Jó. Mindenki a vészhelyzetesbe, bírábárábára, Christmas in Ital. Hát, ahogy én jó leszek. És már 2 perc, vagyis nem, 3 percet már beszélgettünk. És kaphatók a limitált pólók, a leírásban megvan, de nem ebben a videóban, hanem az előző csokozott csatornámra kell nyomni, és megtaláltok engem. Köszönöm szépen. Közben mennünk kell, mert bármikor elkaphatnak. Ne, ez egy This is killer. Jó, ide be tudunk. Ne. Jó, ez egy olyan jó hely, hogy sose találnak meg. Max csak a ruhámat veszik észre, de hagyjuk. Áldozom fel az életemet? Nyomá! Erre... Died. Kis killeresek. Nem ő a killer. Jó, azt tudja, hogy... Na akkor engem... Ez hogy átlaggolt már? Kapcsolódj már! Kapcsolj! Hú, és tudod, itt bent gatya. Kellene itt van Murden? Nekében a ruhám is látszik, szóval most azért látnak engem, mert a ruhám az kilátszódik. Ha így vagyok, így, mindjárt csak be kell állítódnia.
Na, kinyitódott! Run away! Ez lenne a killer. Ő? Most nem tudom, de elég ilyen. Ezt tudod, mindenkit így lenyisszal. Boy, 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 boy. Mi volna még a szellőzőbe? Majd itt még sose jártam. Igazságból. De hogyha itt Zsák utca van, akkor kb. Fölösleges volt lejönni. Nem, megy tovább. De lehet, ez egy másik hely. Ups. Tudod, aztán itt lenne bent a killer. Killer. Hát, valakit elpusztított. Jó, ez jól elszaladt. Ölőlem. De ez egy békönhaj, az be van szorulva. Nem veszik észre, hogy az mindig laggol. Ez pedig elájult. Nem tudom, hogy miért. Vagy lehet, hogy egy killer megölte. Vagy lehet, hogy épessége. Nem. Nem ők voltak a killerek. Ha valamelyikit ismerem, akkor Johnson elgó. És aki beszorult, az volt a Murden. Nem ő volt az előzővel is? Hát ez egyértelmű. És láttam, hogy azt a játékot, ami az utolsó napján volt 2024-ben, az sokan vagyis hogy sokan néztétek, már megvan a 156, szóval csinálunk egy olyan videót is. Na, el is múlt. És én nem is vagyok killer. És most még itt is van egy laggol gyerek. Ezt nem szeretem, amikor így gondály van. Figyelj, a killer! Hol van a sheriff? A sheriff a Na, inkább megyek el. Látunk egy gyereket. Aki onnanról jön, az egy pararódiás gyerek. Mama? Jó. Ez mekkora? Ez mekkora? Aztán killer. Hallá. Hú, de hogy nagyon félek. Valamiért. Jó jelgébe bászkammal. Már csak ez a ruha maradt, ez a fehér, aztán már ilyen robaxos lennék, de az se baj. Na? Itt van a közelbe. Hogy én sheriff lettem. Putki! Hú, de megijedtem. Ne, megölt, ez egy csaló. De ez onnan... Itt vagyok én, ez az oszlop. Itt van a fal, aztán nem is dobta rám, hanem egyszerűen csak így... What? Jó, persze ilyen rovászos és ilyenek. Trükkök, aztán mindjárt én ölöm meg. De sheriffként lövöm rá a fejére, és erre le a lábára. És kb. Semmi nem sebződik kb. Én vagyok olyan, hogy nem bírok játszani, vagy csak a játék kitolj velem. You are kill. You are kill. De én még
Én az elején nagyon killereztem, de most már alig. Csak innocent vagyok, vagy sheriff. Murder még 2025-ben nem voltam. És megint innocent vagyok. Na, lesz az. Gondolom, hogy megint az a csaj. Na, kérlek. Ki a killer? Ki a killer? A killer. Eléggé furcsán mozgott. Ez mit csinál? What's happening? Ezek áthajolnak mindenen. Jó, de a szellem nem. Tudja, hogy ő a killer. Csak a killerek mozoghatnak így. Meg is halt a gyerek. Ups. Na, Na, mindjárt leverrektek is. Hú, 11 perc van. És még egy kör lesz. És hogyha Murder, akkor még csinálunk kizabó. Megnézem, hogy hol a Murder. Én bebújt oda. No! Én azt hittem, hogy megint egy ilyen. Senki ilyen. De a Bacon megölte. Szerencsére. A Bacon az amúgy Johnson. Igen, a Johnson ölte meg. Johnson. Menjek rá. Inkább ez. Nem jó ez a Washington. Ne kérlek, fogadd el, Jupi! Oh boy man, na mit szólsz ehhez? Oh boy man. Nem már innocent. Lehet, hogy ez a vasúti. Nem tudom. Na. Most tudok egy olyan nagy spotot. Na, tehát akkor nem zárjuk le a kapukat. Itt amúgy át lehet menni. Inkább hagyjuk, lehet, hogy a Murder. Nem, de hogyha itt jönne a Murder előttem. És már is átlaggolt a gyerek. Na, mit csinálnak ezek? Ó, én azt hittem, hogy ő az. Jaj, spatolós gyerek vagyok. Neki a killer. Ő a killer. Megy utána. Na, ki volt a killer? Szavazzatok, kérlek. Ő. What's happening? Mansion 2, persze. Mansion 2. Közben kilakadt engem. Johnson. Emúdít. Hát nekem nincs ilyenem. Hát szerintem miért vagyok ilyen hülye?
Murden! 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 Ne kérlek, ne bújj! Legyél jó, fiam! Legyél jó, fiam! Ez az utolsó kör. És meg kell lenni az 500 nézőnek egy hónap alatt. És utána csinálunk még ilyent. És már elértük majdnem a 100 videót. És azzal meg lett a 150 vagy 160, nem tudom. Megnézem, hogy mi ráncokat küld ez a... I want for Christmas if you... No, Mina. És ide bújt mellém. I want for Christmas if you... Ez csak a játék olyan, hogy így kikapott rágókor mi van, vagy ténylegesen a telefonom. Ne látszok az egyik! Menjünk meg! De így nem látszok. Ott van! Itt a Murden! Itt a Murden! Murder! Mind a kettő Murder! Jó, nem látsz mind a kettő, mert akkor ez furcsa játék lenne. Nem? Ne, a karom kilátszik. Na, meg kell fordulnom. Ja, mama. Ott van. Akkor már ott van. És meg lesz a kereken 20 másodperc. Na, olyan leírásban, és már pulcsik is hamarosan kaphatók. Most már rajtam van. Lövöldözés. Na. Már kapható a limitált póló, ami a hátterem van rajta. Vagyis a régi, mert most már megváltoztattam. Azután jön a pulcsi, hogy most már az új lesz rajta. Megígérjük önöknek, hogy hozunk nektek minél több friss pulcsit. Na, ez darva. Jó, feláldozom magamat, kit érdekel. Kilóval az kit? Kilóval azt kit? Nem. Na akkor is, ha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel, és csinálok olyan videót, hogy ti is ezt a cuccot kapjátok, ami nekem van. És a leírásban meg lesznek a információk, meg minden. Sziasztok!